Ezen a töltőállomáson a benzin 560, míg a gázolaj 589 forintba kerül. Hetek óta csökken az üzemanyagok ára, ami főként az olaj alacsony világpiaci árának és a dollár-forint árfolyamának köszönhető. Mondhatjuk azt, hogy ez a csökkenő tendencia már október óta tart. Voltak benne néhány forintos felfelé korrekciók, főleg a benzin esetében, de azért itt már több mint 50 forinttal fizethetünk kevesebbet a benzin és a gázolaj literenkénti átlagáráért. Szerdától a benzin 7, a gázolaj pedig újabb 6 forinttal kerül majd kevesebbe, így a benzin átlagára 580 forint körül alakul, a gázolaj átlagára pedig várhatóan 600 forint lesz. Ezt nagy mértékben befolyásolta ezt a csökkenő tendenciát az olajárának folyamatos csökkenése, ami még a 80 dolláros hordonkénti árszint alá is tudott menni, tehát a 77 dollárt is elérte, ami jóval az izraeli konfliktus kirobbanását megelőző árszintet alá is került, és azért látszik az, hogy beigazolódnak azok a tényadatok és várakozások, amelyek inkább egy ilyen lassuló vagy stagnáló gazdasági eredményeket várnak nemzetközi viszonylatban is, tehát legyen akár az Amerika vagy Kína. Arra számítani lehet, hogy a következő hetekben még ötössel fog kezdődni az üzemanyagok literenkénti ára, azonban az már nem valószínű, hogy a mostani árszint jelentősen csökkenni fog. További csökkenésekre azért nagyon nem számítunk, mert az olajkitermelő országok tesznek azért, hogy legalább ez az árszint maradjon, főleg azzal, hogy a kínálati oldalukat szűkítik és korlátozzák, de ez azt jelenti, hogy számíthatunk arra, hogy év végéig így a legtöbb úton akár ötössel is kezdődhet a benzin és a gázolajára is. Nyilván az évelei január 1-től életbe lép jövedéki adóemelés miatt 41 forinttal számítunk magasabb árakra, de itt még mindig mondhatjuk azt, hogy a benzin esetében ilyen 620 forint körüli árszintet várunk az évelejére, és a gázolajára se fog 650 forint fölé menni, amit leginkább még befolyásolhat a forint árfolyama, de most azt látjuk, hogy az elmúlt időszakban az is elég stabil és erősnek mondható a dollárral szemben. A tankolási szokások jelentősen átalakultak, a kutak forgalma még mindig csökken, a november és december pedig egy különleges időszaknak számít. Tudatos tankolás és a csökkenő forgalmi mennyiségek azok, amik jellemzőek a benzinkutakon. Nyilván az ünnepi időszakban a lakosság részéről a már megszokott forgalmi adatokkal, mennyiségekkel számolnak a benzinkutak a benzin esetében, de a gázolaj esetében inkább a csökkenésre számít a szakma, mert azzal, hogy az uniós pénzek nem érkeznek, állnak a beruházások, nem megy az építőipar és a szállítmányozás is elég lassú ütemet vesz, ezért a gázolaj kereslete az folyamatosan csökken, úgyhogy a kutak azért év végével is úgy zárják a mutatókat, hogy egy ilyen 25%-os átlagos forgalomvesztéssel számolnak, és hát januártól nem csak a jövedéki adó emelkedik, hanem a kisebb kutaknak a különadó mértéke is, ami további terheket forráljuk, ami majd kérdés lesz, hogy a kiskereskedelmi árakban milyen mértékben kerül majd beépítésre. A szakértő nem javasolja azt, hogy decemberben bespájzoljunk az olcsóbb üzemanyagból, mert azon túl, hogy a szakszerűtlen tárolás tűzveszélyes, a benzin bioanyag tartalma miatt a szavatossága néhány hónap alatt lejár.